az első csomagok egyike az Alba Bástya Család és Gyermekjóléti Központ udvarán található automatában landolt szerdán délelőtt. Összesen 3 ilyen csomaggyűjtő automatát helyeztek ki Fehérváron, melyek 0-24-ben elérhetők. Akár hétvégén vagy éjszaka is fogadják a karácsonyi ajándéknak szánt tartós élelmiszereket, tisztító és mosószereket. 3 automatát ajánlott fel az IVM ZRT térítésmentesen, ebből egy itt mögöttem az Irányi Dániel utcában található, 2 pedig Székesfehérváron jól megközelíthető helyeken, az egyik az Uszoda, mellett a másik pedig az Ady Endre utcában. Az automatákba, amikor bekerülnek az adományok, mi egy értesítést kapunk erről, és amikor egy megfelelő töltöttségi szinten vannak az automaták, akkor a kollégáim ezt kiürítik, elhozzák ide az Irányi Dániel utcába, csomagokba rendezik, és azoknak a rászorulóknak juttatjuk el, akik vagy velünk, vagy pedig az általam említett fogásban szereplő 6 karitatív szervezettel kapcsolatban vannak. Az ötlet és a kivitelezés is az egyik fehérvári cégtől, illetve annak dolgozóitól származik, és mindenképpen egyedinek mondható, hiszen hasonló automatát adománygyűjtés céljából hazánkban sehol máshol nem állítottak még forgalomba. Ez pilot jellegű, vagy pilot jellegű itt Magyarországon. A cég az úgynevezett csomagautomatákat most adománygyűjtés céljára alakította át. Ezek január 6-áig, azaz vízkeresztig állnak majd a lakosság rendelkezésére, illetve az adományozók rendelkezésére, azzal is meghosszabbított téli szünetet is figyelembe véve, nem csak karácsonyi időszakra, hanem gyakorlatilag a téli szünet időszakára tudunk adományokat adni, illetve adományokat gyűjteni a rászorulóknak. Az automaták kezelése meglehetősen egyszerű. Egy 4 számjegyű kód beütése után az adományozó kiválasztja, mekkora helyre van szüksége a csomaghoz, és már be is teheti azt a tárolóba. Igyekeztünk úgy információkkal ellátni az automatát, hogy ebben az esetben a használat az nagyon-nagyon egyszerű legyen. Tehát bárki oda mehet és beüti az automatán lévő 4-jegyű PIN kódot, és ki fog nyílni egy olyan ajtó, amit ő kiválasztott, amiben beteheti az adományát, majd becsukja, és erről kap a családsegítő egy értesítés, hogy akkor az automaták megteltek, és lehet őket üríteni. Az Alba Bástya Központ persze az Irányi Dániel utcai telephelyén munkaidőben továbbra is fogadja a karácsonyra szánt adományokat december 16-áig. Január 6-áig azonban a nap minden percében lehetőség van az ajándékok leadására az Irányi Dániel utca 4 szám alatt, az Uszodánál, valamint a belvárosban a Mátyás király szobor mellett kihelyezett adományautomatákban.